Megint itt az első válasz lehetőség. Hát, szóval tapasztalt, merre felé megy a dolog? Én azt látom, hogy ezen a területen a szakadék nő, és ugyanakkor optimista vagyok, mert lehet az még sokkal rosszabb is. Mert itt valóban egy elsajátított vagy megtanult viselkedési formáról van szó. Tehát az előző panelban szóba kerültek a politikusok, korrupció került szóba, nem politizálunk most, de annak a politikusnak a gyereke, aki abban nőtt föl, hogy apuci, anyuci úgy szedte öl azt a nagy dohányt, ami van, ő azt teljesen természetesen veszi. Ő azt nem úgy tanulta meg, hogy ezt nem szabad, hanem ez a időzőjelben gazdálkodás. Ő abban a szellemben fogja esetleg a saját vállalkozását indítani, és szembe kerül, ha szerencséje van olyas valakivel, aki, hogy Urban Laci mondta, balek. Ha egy hasonló szörű egyénnel kerül szembe, akkor már baj van. Majd el fog dőlni ki az erősebb a kettő között. Én úgy gondolom, hogy változás valóban egy generációs probléma, de nem azért, mert egy új generációt kineveljük. Erre már rengeteg kísérlet volt. Én azt hiszem, mi is bizonyos nevelési kísérletnek voltuk az alanyai, amikor a szocialista erkölcs, meg nem tudom, micsoda arra akartak bennünket nevelni, ami etikailag talán nem is mindig rossz volt, csak valahogy nem nagyon tudtuk elfogadni ezeket a dolgokat. A 18. században Németországban próbáltak a fejedelmeket megnevelni, és akkor ő egy jóságos bácsi lesz, aki semmi másra nem gondol, mint a népének a jólétére. Ez se jött be. Én úgy gondolom, hogy ilyen nevelési akciót ezt nem lehet megcsinálni, hanem a társadalom saját magából fogja kinevelni azt a normát, azt a rendszert, ami szerint élni akar. Ami az előző példán maradva számomra azt jelenti, hogy második vagy harmadik nemzedékbe össze fog kerülni egy olyan csapat a versenyben, és nekik rá kell jönniük arra, hogy mivel másnak a zsebében nem nyúlhatok, csak a saját zsebünkbe tudunk nyúlni. Gyerekek, állapodjunk most már meg. És ha megállapodtunk, akkor ott tartunk kb. Mint az az ember, aki azt mondta, én holnap leteszem a cigarettát, és a napot azzal kezdi, hogy rágyújt. Vagyis megállapodás történt, csak a megvalósításhoz még idő kell. És utána majd, amikor nincs más megoldás, akkor betartják a megállapodást. Bocsánat, hogy megint egy történelmi példát hozom, volt az a bizonyos Kipper és Viper korszak. 16.-17. században, 50 éves infláció, többek között azért, mert a pénzverési joggal felruházott állami vagy egyházi fejedelmek hamisították a pénzt. Arany helyett ezüstet kevertek bele. Őrült nagy buli. És amikor 50 év után rájöttek, hogy itt most már baj van, mert a lakosság most már se a pénznek, se nekünk nem hisz, akkor leültek, és azt mondja, gyerekek, állapodjunk már meg, hogy ne hamisítsunk tovább. És akkor kellett további 10-15 vagy 20 év, mire kivetítek magukból azokat, akik ennek ellenére tovább vitték az egészet. És akkor abból az 50 éves inflációs korszakból lett egy mondjuk 80 éves folyamat, aminek a végén valamiféle egyensúlynak nevezhető pont alakult ki. Én attól tartok, vagy ha úgy tetszik, abban reménykedek, hogy itt ezeket a problémákat is valahogy így fogják megoldani. Neveléssel nem lehet megcsinálni. Ha jól emlékszem, akkor Kálmán Szakács Sándor írta a szakdolgozatát annak idején, és a Szakács professzorral beszéltem egy percet, és föltette nekem azt a bizonyos kérdést, ami a Kádár korszakra vonatkozott. Azt mondta, hogy mennyi ideig tartott a mezőgazdaság szocialista átalakítása? Hát ez nagyjából tudtunk, 48-ba kezdték, 61-be jelentették be, tehát 13 év. Kőkemény nyomással. Most ezt a társadalmat, amiben mi itt gondolkodunk, ezt nem egy ilyen kőkemény nyomással akarjuk felépíteni, hanem az emberek meggyőződésére. Akkor ne higgyük azt, hogy ez 10 év alatt menni fog. Akkor fogadjuk el, hogy ez nemzedékekbe fog kerülni. Jó pozícióban vagyok, mert nem vagyok politikus. Nem kell megmagyaráznom valakinek, hogy gyerekek, szavazatok rám, mert én megígérem nektek, hogy se ti, se a gyerekeitek nem fognak egy jobb társadalomban élni. Ez világos, én mondhatom. Politikus nem fogja megmondani. De ettől én úgy gondolom, ez még igazság.